vagyok, 61 évesen, és Ukrajnában élek. В бизнес пришла из частного предпринимательства, которое строила сама много лет. Magánvállalkozói szférából váltottam a Foreverre, ahol egyedül gályáztam sok éven át. И в какой-то момент поняла, что пенсии у меня достойной не будет. És rá kellett jönnöm, hogy méltó nyugdíjat nem kaphatok. А возраст берет свое. És a kor az megy, az idő megy. Вырастила 2 сыновей. 2 fiút felneveltem. Построила дом. Felépítettem egy házat. И не знала, куда идти дальше. És nem tudtam, hogy merre haladjak tovább. Масштабировать свое предпринимательство нужно было много денег. Az első hagyományos vállalkozáshoz nagyon sok pénzre volt szükségem. Времени, и я поняла, что у меня не будет свободы. Idő, pénz, de rájöttem, hogy nem lesz szabadságom. В 2018 году Сергей Савлович, мой давний знакомый, предложил мне эту возможность. 2018-ban Szavlovics ajánlotta nekem ezt a lehetőséget. Мы с мужем тут же через месяц поехали на свой первый уикенд-семинар. Férjemmel egy hónap múlva már részt vettünk az első hétvégi szemináriumunkon. Нас запустили и включили лидеры компании. Наташа Демидова, Елена Бойко и, конечно, система Атилы и Котыки ГДФ. Бойko, Elena és nem tudom, Natália indított be minket az üzletben, meg a szisztémának köszönhetően lendülettel tudtunk indulni. Что для нас Forever? Mit jelent számunkra a Forever? Во-первых, это свобода работать сколько хочешь, когда хочешь и с кем хочешь. Szabadságot jelenti, hogy akkor, annyit és azzal dolgozhatunk, ahogyan jónak látjuk. И как показала ситуация в мире, что ты можешь быть не привязан к одному месту. Твой бизнес всегда с тобой в телефоне. És ahogyan bizonyította a világban történő események bizonyították, nem muszáj neked mindig ott lenni, ahol a vállalkozásod, mert a vállalkozásod együtt van veled telefonban. Я получила много свободы, чего не было в обычном предпринимательстве и путешествий. Nagyon sok szabadságra tettem szert, és sok utazásra, amit hagyományos vállalkozásban nem ismertem álmodni. Придя в компанию, увидев качество продукта и качество маркетинг-плана, я решила по возможности расти и выполнять все квалификационные программы. És amikor megértettem, hogy mennyi lehetőség, mennyi kvalifikáció van előírva a marketing tervbe, rájöttem, hogy meg akarom csinálni mindent. Мое это уже 3-е глобальное ралли. Была Индия, Париж, а теперь и Дубай. India, Párizs, Dubaj, ez a 3. hivatalos Global Rally. В этом году в Дубае я увижу своего младшего сына, семью, которого не видела 4 года. Dubajba találkozok a fiammal, akivel nem találkoztam 4 éve. Выполняли 2 раза уровень автопрограммы, 2-й уровень автопрограммы в том году и купили 2 машины. Kétszer megcsináltuk a Forever to Drive-ot, és két új autót vásároltunk. Да, этот бизнес, он непростой, как сказал. Знаете, прошел путь, ты видишь результат успешных людей на сцене. Да, это труд, в первую очередь над собой. Ez egy kemény munka, de a munka elsősorban abban van, hogy saját magadat kell fejleszteni. Но этот опыт дорогого стоит, потому что ты можешь передать это людям, которые идут за тобой. De hidd el, hogy a saját személyes tapasztalatod sokat ér, mert ezt rá tudod adni az embereknek, akik követnek téged. Показать свои результаты и сказать, что компания всегда с нами. Megmutathatod az eredményeidet, és elmondhatod, hogy a cég mindig velünk van. Маркетинг-план позволяет развивать бизнес во всем мире. Какая бы ни была ситуация в нашей стране, у нас есть люди, которые работают в других странах. Ez a marketing terv lehetőséget biztosít nekünk abban, hogy más-más országokban is tudjuk fejleszteni a hálózatot, és higgyétek el, hogy nem csak Ukrajnában vannak üzlettársaink. Я хочу обратиться к людям молодым, которые только думают, чем заниматься в жизни. Какое это предпринимательство? Fiatal emberekhez fordulni most elsősorban, akik azon gondolkoznak, hogy fiatalként milyen vállalkozást kezdhetnének is. И те, которые уже имеют предпринимательство и все его прелести, когда ты постоянно вкладываешь деньги и не можешь до конца их снять. Казалось бы, у тебя денег много, но все в товаре. És szeretnék szólni még azoknak is, akik már a hagyományos vállalkozásban bizonyos eredményeket értek el,
és azokkal a problémákkal küzdködnek, hogy mindig vissza kell forgatni a pénzt, soha nem tudják kiélvezni a profitot, és a hagyományos vállalkozással járó élvezeteket. Здесь каждый месяц тебе приходит зарплата, Minden hónapban megkapod a bónuszt. такую, которую ты сделал. Egy olyan bónuszt, amit megérdemeltél. И компания всегда с тобой, даже когда бывают какие-то страшные ситуации, компания все равно рядом и всегда És поддержит. a cég mindig melletted áll, még hogyha valami nehézségekbe ütközöl is, a cégre mindig számíthatsz. Я от dуши говорю, я не знаю, как бы я жила в нынешнее время, если бы не Forever. Hát nem tudom, hogy hogyan élnék ebbe a nehéz időbe a Forever vállalkozás nélkül. Потому что благодаря Forever я могу видеть и семью второго сына, благодаря Forever на заработанные деньги, показать детям, внукам хороший отдых. A Forevernek köszönhetően látod a második fiamat. И хотя бы A 10, Foreverben megkeresett pénzből tudom biztosítani az unokáimnak a nyaralásokat, pihenéseket, и хотя бы 10 дней, 12 увидеться с родными. és legalább 10-12 napot tölteni a közvetlen gyermekeimmel, rokonaimmal. Самое ценное, то, что здесь есть, это вот именно тренинги личностного роста. Ты меняешься потихоньку. A legértékesebb, ami van a Forever vállalkozásban, a személyes fejlődésnek a lehetősége, illetve a személyiségednek a változása. Становишься сильным и можешь вести за собой людей. Erősebbé válsz, és embereket tudsz vezetni magad után. Поэтому вот кто первый раз, я понимаю, что я также была таким новичком. Я смотрела все 3 дня, слушала, переваривала в сердце это все. А потом я приняла решение. Примите правильное решение. És Потому что újak hozzátok szeretnék szólni. Egy pár évvel ezelőtt ugyan ott ültem, ahol ti, olyan furán néztem a történésekre, de hallgattam, nyitott voltam, befogadtam, elemeztem, és azt szeretném kívánni, hogy helyes döntést hozzatok, ни в каком больше обществе, так я могу сказать, в мире, у вас не будет таких людей, с которыми мы тут познакомились, общаемся. Вот все лидеры, которые сидят за первыми столами, все люди приходят. és igazat mondok nektek, hogy sehol máshol nem lesz lehetőséged arra, hogy ilyen emberekkel ismerkedj meg, ilyen emberekkel dolgozzál, és ilyen emberekkel tud magad körbevenni. Все эти люди произвели огромное влияние на мой рост, на рост моей команды. Благодарю Сергея Савловича, своего непосредственного наставника. Все параллельные структуры, Global Team 1, Nagyon szépen команда köszönöm. Казахстана, Киргизстана, ребята, Словакия, всех. Я вас очень люблю. Szeretnék köszönetet mondani a szponzorvonalamnak, felső vonalban szponzoraimnak, keresztvonalaknak, Kazaksztán, Kirgisztán. Köszönöm, hogy tudtam tőletek tanulni, fejlődni veletek együtt. Köszönöm, Здесь есть возможность мечтать и свои мечты выполнять. mert itt aztán lehetőséged van álmodni, és az álmaidat valóra váltani. Ты становишься моложе, потому что ты тут рядом с молодыми. Тебя это зажигает, дает драйв и желание. Fiatalabbá érzed magad, mert fiatalokkal vagy körbevéve itt a szemináriumon, és a fiatalok felé nyitsz, húzódsz, és ők gyújtanak igazán tüzet benned. Спасибо огромное Атиле и Köszönöm Котыке szépen Attila, Katika, за создание вот таких семинаров. Я не представляю, как можно было бы развивать бизнес без нашей системы, без вот этих встреч. Низкий egyszerűen nem поклон вам. tudom elképzelni, И hogy hogyan огромное tudnánk спасибо от всего fejlődni сердца. ezek nélkül, a szemináriumok nélkül.